voltál? A parton éjszakáztam. Renével? Nem, mással. Hogy mással? Mégis kivel? Jaj, anya, minek ez a sok kérdés? Egy sráccal töltöttem az éjszakát, akivel randiztam néhányszor, jól van? Ezt ugye nem mondod komolyan? Még szép, hogy komolyan mondom. Tegnap, mikor begőzöltél és felpofoztál engem, sétálni mentem a kihalt tengerpartra. És találkoztam valakivel, akit nagyon kedvelek, és vele éjszakáztam. Mi lett belőle, Paola? Ez szégyen és gyalázat! Idegenekkel éjszakázol és úgy adod elő, mintha mi sem történt volna! És mégis minek titkolóznék? Elég idős vagyok. Azt teszek az életemmel és a testemmel,